Szia Zsófi! Mióta játszol itt a plébánia közösségében színdarabokban? Hát én, ha jól emlékszem, még nagyon kicsi, 7 évesen voltam, azt hiszem talán Szent Margit, de igazából más nem. És a mostani Passió-ban jelentkeztél Mária szerepére, vagy pedig Zoli atya azt neked gondolta? Hát Zoli atya mindenkire kiosztotta a szerepet, és én elfogadtam. Úgyhogy... És szerinted miért rád esett a választása? Hát így konkrétan azt mondta, hogy mert én olyan érzelmesebb fajta vagyok, jobban ki tudom mutatni az érzelmeimet, és igazából én úgy gondolom, hogy ez így isteni sugallat is volt, hogy közelebb kerülhessek Máriához. Igen, hát ezt láttuk is a darabban, aki itt volt, aki nem, az meg majd meg tudja nézni. Hogyan tudtad ekkora átéléssel átélni Mária fájdalmát, amikor Jézussal találkozik, illetve a Golgotán a kereszt alatt? Döbbenet volt. Hát igazából ez úgy gondolom, hogy egyrészt Isten olyan személyiséget adott nekem, hogy elég könnyedén át tudom érezni más fájdalmát, de a legnagyobb ebben az volt, hogy nagyon sokat imádkoztam Máriához, és én úgy gondolom, hogy ő átadta nekem az ő fájdalmát és az ő könnyeit. Tehát igazából Máriát látták valójában az emberek, nem engem. Jó, tehát akkor a következő kérdésem az lett volna, hogy húsvét szent ünnepéhez közelebb vitte a Passió, de hát akkor ezzel a kérdéssel akkor tehát teljesen átélted ezt. Hát ugye Mária átélte Jézus fájdalmát, és én így is teljes mértékben átéltem Jézus fájdalmát, úgyhogy azt hiszem elég mélyen átéltem. Jó, azt láttuk rajtad, nagyon jó volt, úgyhogy csodaszép volt. Köszönöm szépen, és akkor... Köszönöm.